hogy az üveghegyen innen, az óperenciás tengeren túl, ahol a kurta falfi maradt túl, igen messze a szomszéd közelében, volt egyszer egy szegény ember. Annyi gyermeke volt, mint a rostalyuka. Még egyel több? Nem volt semmije, csak egy kis háza, de abban is ki kellett költözzen, mert a gazda úgy felkamatoztatta két vég a kukoricáért, hogy ki kellett menjen belőle. Nagyon elszomorodott, mázsás súlyként nyomta a vállát tavar. Vállatában elment bújdosni. Még az is lehet, hogy egy helyben járkált körbe-körbe, mert észre sem vette, hogy mi történik körülötte. Egyszer csak találkozott az erdőben egy öreg emberrel. Kérdezi a szegény embertől, hogy hová megyen. Ő Viza elpanaszolta, hogy járt a gazdával. Nem húsult a szegény ember, mondta neki az öreg. Adok neked egy hegedűt. Mikor azt húzod, a gazda muszáj, hogy táncoljon. Elvette a szegény ember a hegedűt, de azt mondja az öregnek, hogy ő olyan éhes, hogy haza se tud menni ebben a hegedűvel. Akkor a szegény ember adott neki egy asztalt. Mikor mit parancsolsz, az lesz rajta. Az ember ráütött az asztalra, és azt parancsolta. Puliszkát és puszulykát! Az asztal meg csak ontotta magával a jóféle falatokat. A szegény ember alig győzte kanalazni. Mikor már jól lakott, indult is hazafelé. Otthon a gazda már kihajtotta a házból a feleségét és a 14 gyermeket. Szegény borontjai kint vacogtak az udvaron, hogy mi lesz most velük. Az asszony meg sírt, jajgatott, rimánkodott, két kezével átkulcsolta a gazda lábát, és úgy könyörgött, hogy ne tegye földön futóvá ártatlan gyermekeit. Ekkor jött haza a szegény ember, már se kellett neki, elkiáltotta magát. Nesze gazda, táncolj! És már húzta is a hegedűt. Táncolt, ki volt már fáradva. Amíg a szegény ember bírta, húzta. Mind táncolt a gazda. A szemei már keresztbe álltak a fáradtságtól, a haja ruhája szétzilálódott. Alig kapott levegőt. Az inge gatyája már mind csuron víz volt. Amíg a szegény ember egy kicsit nyugodott, elfudott a hivatalhoz, és ott elpanaszolta, hogy van egy ember, amelyik el nem hagyja, hogy hegedűjön. De a szegény ember utána ment a hivatalba is. Húzta a hegedűt, táncolj gazda! Thank you.
Látták a Tennát, Pennát, táncoltak, verték le a helyet. Verték fel a fort, topogtak, dobogtak, járták a táncot. Volt, aki a térdét csapkodta, más a sarkát ki egyedül néhány várban, a többség meg körben rogta. Meghallották a csendőröt, hogy mi van a hivatalban, azonnal oda mentek és elribagogtak. Takarodj el innen, te szegény ember! De a szegény ember őket sem kinyerte. Táncoljatok, tük is! Táncoltak a csendőrök is. Hirdettek az asszonyok más faluba a csendőrségnek. Jöttek más faluba a csendőrök, hogy hajtsák el a szegény embert. Hajtsák el a szegény embert! Azokra is elkiabált, táncoljatok tük is! Már teli volt az egész piac népvel, mint táncoltok. Kiszállott egy ezer, a szegény ember azt mondja, táncoljon ki, mikfélét tud, a maga tanulmánya szerint. Mi van az országban. Felkerekedett az egész udvar, jött a király, a királyné, a hopmester, a kancellár, s a kulcsár, a miniszterek, az őrség, sőt, még az udvari orrond is. De még oda sem értek, mindjárt parancsolta a szegény embert, táncoljon a király is! És az egész udvartartás. Hirdettek a szomszéd királynak, jött az is sereges túl. Tele volt már még a határ is, ahogy hömpölygött a sok nép. Felszólította a másik király a szegény embert, hogy kössenek békét. A két király a koronáját a lábahoz tette, az országát mindkettőnek kiadta. Megvolt a békesség, félbe maradt a tánc. De már akkor olyan éhesek voltak, hogy azt mondták a szegény embernek, most már lássál őket! A szegény ember elővette az asztalt, ráütött és azt mondta, puliszkált és puszulykált. Az asztal meg csak ontott már sok csillagot. Nekifogom az evésnek, a kicsi asztal gyúrta sok puliszkált, puszulykált, akik elő voltak, jól jártak, de akik hátul voltak, nem érték el a fazakat. A hátulsak belelőtték a királyokat a puszulykába, nem tudtak kiabálni, mindkettő belefulladt, de nem törődtek vele, mind közelebb húzottak a fazékhoz, hogy jól lakjanak.